Szép jó estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfó nézőit. Ha Mártonnap, ha november 9-e, akkor Pázmánd, a Spájz Egyesület hagyományos mártonnapi találkozója, vendégem pedig az Egyesület képviseletében Kerkuska Csaba. Szervusz, tisztelettel köszöntelek. Köszönöm szépen a lehetőséget. Ez mindig egy nagy buli, sőt több annál. Ez egy olyan találkozó, mondom én, amely megmutatja, hogy mi mindent lehet termelni egy településen úgy, hogy az mindenkinek tessék, hogy az ízletes legyen, jó legyen, és hogyan lehet körítést csinálni hozzá, hogy valóban a Manó vendégház látogatói jól érezzék magukat. Honnét jött a gondolat, hiszen ez már a hetedik. Mi magunk is bemutattuk már, és azt hiszem, hogy ez egy példaértékű kezdeményezés, ahogy a Spájz Egyesület is. Igen, hát ahogy említetted is, ez egy 7 éves történet már. A vendégház egy kicsit régebbi, és az első vendégeink keresték a helyi termékeket, külföldiek voltak ráadásul, és el tudtam neki mondani, hogy ennél a háznál nézet tud venni, a másik háznál sajtot, lekvárt, és ez így szépen beindult. És egy vendég ugye mindig nyomot hagyott a vendégkönyvbe, hogy ízlett a lekvár, ízlett a mész, finom volt a húskészítmény, és egy idő után ez átfordult, és a helyi termelők kezdtek bennünket keresni, hogy nyugodtan, ha jön a vendég, akkor küldjük, van termék, tehát többet termelnek, van felesleg, és ebből alakult meg igazándiból a Spájz Egyesület, hogy elég sok olyan termelő van a településen, kistermelő, őstermelő, aki felesleget tud termelni, és ezt a felesleget ott helyben a faluba betérő vendégeknek tudta értékesíteni. Hál' Istennek elmondhatom azt is, hogy az elmúlt években a vendégházak száma is megtisztelőződött, ezt úgy kell érteni, hogy nagyon sokáig egyedül csináltam, és most 10 vendégház van, 11 a faluba, és még 2 készül. És ezeknek a vendégeknek egy élmény a lehetőség az, hogy helyi termékkel közvetlenül találkozik, hiszen nagyon sok olyan őstermelő, kistermelő van, aki beengedi ebbe a közegbe, ebbe a szférába a vendéget, tehát meg tudja nézni, hogy készül a sajt, meg tudja nézni, hogy készül a méz, a lekvár és az egyéb termékek, és ez egy tulajdonképpen vizuális élmény, ez egy kapcsolat a termelő és a fogyasztó között. De remek gondolat, abban azt hiszem, hogy nem kell elmagyarázni senkinek, hiszen itt a termelő, amit egyébként is csinálna, hozzászokik, és önmagával versenyez, tehát nem a társaival, hiszen ahogy néztem, specializálódtak Pázmánon a gazdák, nyilván vannak ugyanolyan termékek értelemszerűen, de azért nagyon sokféle a skála, a kínálat. Igen, nagyon jól megfelelnek egymás mellett, ezt nagyon jól említetted, tehát van mézesből is 2 őstermelőnk, ők megbeszélik egymással, hogy ki, merre, mikor, hova költözteti a mézeket, van azonos termékek, de mégis különbözőek, van zöldség, gyümölcs készítő őstermelőből is több is, ők is megbeszélik egymással, hogy ki milyen terméket készít, és nincs rivalizálás egyáltalán, sőt. Tehát pont az a jó benne, hogy talán ettől szélesebb egy kicsit a paletta, hogy mindegyik más próbál termelni. Egyébként nekem a személyes tapasztalatom, ugye a piacon, a Jancsár Kerti Egyesület jóvoltából gyakorta megfordulunk, hiszen most már egy igazi, nem csak látványos, hanem az, hogy őstermelők vannak kizárólag, az óriásit lendített a forgalmon is, hiszen a minőség az ellenőrizhető mindenféle értelemben és módon. Köszönhetően ugye a kormányintézkedésnek is, mely szerint az őstermelő igazolvány és a pecsét az szent. Tehát én ott látom, hogy a Pázmándi és Spájz Egyesület standja az mindig friss áruval van tele, és egyre finomabb. Ezt személyes tapasztalatból is mondom. Ez azt jelenti, hogy egyrészt összetartó a csapat, bizonyít önmagának, másrészt pedig, ahogy említetted itt a műsor elején, szép lassan most már profivá nemesedett ez a történet. Igen, egy nagyon pozitív visszajelzés számunkra, mind a termelőktől, mind a fogyasztóktól, hogy egyre több olyan őstermelő, kistermelő van, aki főállásba csinálja ezt a tevékenységet, hogy nagyon sokan keftelésből csinálták, hogy a felesleges megtermelt árut értékesítették, de most van több olyan termelőnk, aki főállásba ezt csinálja. Tehát abba hagyta a főtevékenységet, és főállásba őstermelő, kistermelő, és egész nyár neki a befőzésről, az eltevésről, a szalásról szól, és ezt jó látni, hogy érzik, egy biztonságot is ad, hogy meg tud belőle élni. Tehát Pázmánd életében ez nagyon fontos, ezért valljuk meg. Bármelyik település így lenne, de Pázmánd különleges hely. Ezt nem csak azért mondom, mert ahányszor találkozom Tolcsvai Béla barátommal, amióta oda költözött, ódákat zeng erről a településről,
a múlt idéző történetekről, és a jelen is nem különben fontos. Hogy tudják a földeket úgy megbecsülni, hiszen azért, ahogy mondtad, most már több mint 10 vendégház van, és nagyon sok tagja van a Spájz Egyesületnek is, hogy az a föld mind hasznosítható legyen. Én úgy gondolom, hogy amit említettem is, hogy nagyon jó kapcsolat egymás között az őstermelők, kistermelők között. Tehát amikor leülünk, megbeszéljük, hogy kinek, miből, merre, mennyi. Tehát van kecske sajt termelő, aki kecske sajtból készít, van, aki tehén, tejből, és mind a kettőnk nagyon finom a portékája, de van egy ilyen megbeszélés, illetve egy egyesség közöttük, és talán pont ez adja azt, hogy igen, ki lehet használni. Tehát nincs az, hogy most krumpiból van óriási dömping, bár most ugye nagyon jó áron a krumplinak, és nem lehet eladni. Tehát tudjuk ennyi idő után azt, hogy körülbelül mi az a mennyiség, amit el lehet belőle adni. Általában inkább az szokott lenni, hogy kevés a termék. Tehát évvégére be kell osztani, hogy az adventi vásárok meg tudjunk a termékekkel jelenni, mert sajnos olyan igény van a termékekre, hogy igazándiból elfogyna már, ha nem figyel rá a termelő. Nagyon érdekes dolgot mondtál még szintén a műsor előtt, hogy figyelnek egymásra a gazdák, tehát nincs irigység, ha úgy tetszik, egyfajta verseny van, de aki nem azt termeli, az attól függetlenül kínálja, ahogy te magad is teszed. Igen, most egy olyan ötlet került itt előtérbe, hogy szeretnénk ezekbe a vendégházakba ezeknek a helyi termékeknek egy egységes megjelenést, akár egy kis polc vagy egy kis szekrényke elkészítésével, és akkor ezekben a vendégházakban mindenhol ott lenne a spájzos termék egy bemutató jelleggel. Kiadványunk az már van, tehát ez már minden vendégházban most is ott van, és tényleg nyugodt lélekkel mondom, hogy van rá igény. Tehát amikor hozzám is megérkezik a vendég, és ugye önellátóak a vendégházban, és el szoktam mondani, hogy ézert, lekvár, sajtot, egyéb készítményeket hol tudnak, és nagyon sokan veszik a fáradtságot, fölül a kerékpárra, vagy egyszerűen beül az autóba, és mind 2 kilométeren belül szinte mindent megtalál, és látom, és jó érzés, amikor jön, és mondja, hogy a reggelire készített lekvár finom volt, vagy ízlett a méz, vagy akármilyen húskészítmény, és próbálunk becsempészni, tehát rendezvényeket is, ahol nem csak a vendégeket, a nyári megszálló vendégeket, hanem egyéb vendégeket is meg tudunk úgymond látni, és erre jók ezek a mártonnapi spájzolás, egynapi rendezvény. Itt nem csak a termelőket tudjuk bemutatni, hanem a régebbi, tradicionális pázmándi hagyományokat és hagyományos étkeket is. Tehát megérkeztünk most már a Manó vendégházban, november 9-e. Ez mindig egy különleges pillanat, már az ősz kellős közepén járunk, így azt hiszem, hogy összegezhet minden egyes gazda, hogy mi történt, és mindent meg tud mutatni. De ez arról is híres, hogy teljesen egésznapos kultúrprogramok kísérik ezt, mindenféle különlegesség. Beszéljünk erről egy kicsit. Igen, itt egy pillanat belejavítanék, tehát időjárás függvénye sajnos, tehát november, ez már, persze. Igen, tehát ez egy családi délután igazándiból, tehát bár most, ahogy említetted, most egy kicsit próbáltunk rajta kitolni, most ez november 9-én úgy fog kinézni, hogy 9 órától 11 óráig lesz nekünk egy lovasintóval egy döbrögink, egy kisbíróval, és lesz egy lóháton egy ludasmatyink, akik bejárja az egész települést, és a kisbíró ezt a rendezvényt ki fogja dobolni, ki fogja úgymond kúrjantani. És 13 órakor nyílik a spájzajtó. Ezt szó szerint kell érteni, a vendéghez bejáratánál szimbolikusan elhelyezünk egy ajtót, és azon tudnak a vendégek belépni, két oldalról el lesznek helyezve a polcok és a spájz termékeket, ott mindjárt a kapuba meg lehet látni, és az épületbe, illetve a vendégházba beljárt haladva lesznek az egyéb rendezvények, színpadi rendezvények, hagyományőrző, néptánc együttesek, nótakör, népdalkör. Mindenében úgy próbáljuk ezt összehozni, hogy minden korosztályt megcélozunk, tehát lesz a gyerekeknek bábos, mesekuckó, aztán lesznek néptáncosok, nótakör, én említettem, és mindenében van egy meghívott vendégünk, az idén Lorán Barnabást, Trabandrát tudtuk meginvitálni, hogy egy kis vidámságot is csempészünk ebbe, hát az a kell, és így van. Így van, így van. Tehát, és ki mindenki, ugye az óvodások is felléptek, amikor én voltam, tehát a pázmándi óvoda gyermekei, és emellett pedig én azt láttam, hogy egyre népszerűbb, tehát nagyon sokan jönnek messze tájakról, ahogy tetszik. Igen, tehát amit említettem is, hogy a megszálló vendégeknek is a kezükbe tudjuk adni ezt a spájzos kiadványt,
és ennek is egy része, hogy ezek az éven át történő rendezvények, ugye nem csak a Márton nap van, nekünk van majálisunk, esetleg juniális adventi kirakodó vásár, húsvéti kirakodó vásár. Van sok olyan vendég, aki visszaér, és a kíváncsiság elhozza, és megnézi, hogy ebbe a picike kis vendégház területén mit lehet kihozni. Úgyhogy most, amikor el szoktuk mesélni, hogy 4-500 ember megfordul azon az egy délutánon ott, és hogy milyen vendégek, sokan nem tudják elképzelni egyáltalán, hogy férnek az ott el. És jönnek, és nagyon sok olyan visszatérő vendég van, aki szálló vendég volt, de Budapestről, Székesfehérvárról, vagy még távolabbra is eljönnek és megnézik, mert érdekli őket nem csak maga a műsor, hanem a helyi specialitások, illetve a termékek. Tehát a sok jó ember elv az itt bejön mindenképpen. Hát igen, egyre szűkül a tér igazándiból. Mit hozhat a jövő? Milyen terveitek vannak? Hiszen nagyon is jól tudom, hogy mindig tervezel, és igen nagy százalékban meg is valósulnak ezek a tervek. Igen, tehát minden évben van 3-4 nagyobb rendezvényünk, amit hagyományá szeretnénk Pázmándon tenni, illetve már valami úgymond hagyományt is teremtettünk. Hát évelején a csapat össze szokott jönni, van egy zárt körű rendezvény, tehát mindig van egy farsangi rendezvény, ahol bármilyen hihetetlen ezek a őstermelők, kistermelők maguk szórakoztatására beöltözünk, és egy óriási, ez egy zárt körű rendezvény, aztán ott van mindig húsvéton a locsolóbált általában szoktuk rendezni, illetve húsvét előtt pénteken szoktunk egy kirakodóvását, hogyha húsvét ünnepre termékeket nálunk, amit meg tudnak vásárolni. Aztán egyik évben volt egy hagyományos retro majálist rendeztünk, aztán következő évben juniálist, ebbe belecsempésztünk egy olyat is ezekbe a majális és juniálisba, hogy Pázmándi parasztcsávó és tésasszony hét próba, mivel megint ezeket a régi paraszti életből vett dolgokból készítettünk ügyességi feladatokat, játékokat, ez megint mind a Spice kezdeményezésére indult, és most már az idén, illetve bocsánat, jövőre már a harmadik ilyen rendezvényünk lesz, ami megint komoly tömegeket vont, és ezek már vonz, és ez már május-júniusban, tehát már nagyon jó idő van, akkor de már nagyon sokan el szoktak jönni. Aztán évközben ugye májustól, ahogy megindulnak a piaci szezon, nagyon sok termelünk, hogy a nyarat szinte úgy tölti, hogy hétvégén, péntek, szombaton is más-más piacokon árul, aztán őszre megint összejön a csapat, és hát novemberben ez az utolsó ilyen rendezvényünk, illetve hát az adventi kirakodó vásárok, ahova megint szinte mindig képviselteti magát valahol a vásár van a Pázmán is vásárhelyet. Én úgy gondolom, hogy a kismegyékben nem is nagyon van olyan település, ahol komolyabb adventi vásárban nincs legalább egy spájzos őstermelő vagy kistermelő kipakolva. Tehát ez is megerősítés mindenkinek, aki elkezdte és folytatja, hogy igen, a paraszt nem lehet szitokszó sem a mezőföldön, és ebben a pázmándiak jó példát mutatnak. Hát én azt ígérem, hogy mi természetesen ott leszünk egy stábbal november 9-én, és hát én azt kívánom, hogy minden nézőnknek, hogy látogassanak el Pázmándra, higgyék el, megéri. Köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Pedig mindenkit szeretettem, növem 9-én Pázmándon a Manó vendégházba. Köszönjük szépen a lehetőséget. Tehát irány a Manó vendégház, mi pedig folytatjuk műsorunkat, mégpedig azért, mert lám-lám, a hétvégén rendezték megint már a 8. alkalommal az egészségpiacot, és én azt gondolom, hogy ez mindig kellően olyan falsős rendezvény, ami egyik oldalról a közösségépítés szolgálja, a másik oldalról az egészséges életmódot, illetve azokat az étkeket népszerűsíti, amelyet a Jancsár kerti piacra visznek, a biopiacra az őstermelők. Erről készült egy összeállítás, nézzük meg együtt. Östör Anna Mária egészségügyi és sporttanácsnok örömének adott hangot, hogy a kétszeres közönségdíjas rendezvény évről évre népszerűbb, így a Jancsár piaccal folytatott együttműködés valóban gyümölcsöző. A tanácsnok arra biztatta a fehérváriakat, hogy használják ki a lehetőséget, és vegyenek részt minél többen a programokon. Ez mindenkinek egy sikertörténet, azt hiszem, a szervezőknek is, akik a piacot szervezik és kitalálták, és nekünk is, akik ehhez hozzátettük az egészség fogalmát. Az egészség fogalma egy nagyon-nagyon tág fogalom, és egyre többet tesz ez az egészségpiac is ezért, hiszen most már nem csak a szűrővizsgálatok, egészséges ételek kóstoltatása, készítése zajlik, hanem egyre többet foglalkoznak a környezettel, a környezetvédelemmel, ami ugye a fenntarthatóság egy nagyon népszerű téma, és mindenki a saját szintjén tehet érte. Át kell gondolnunk mindenkinek, hogy mi mit tudunk tenni. Ugyan lehet népszerűsíteni, hiszen ez egy alkalom, ugyanakkor tudjuk, hogy Székesfehérváron ez egy folyamat is.
Székesfehérváron minden városrészben van rá alkalom. Eddig egészségügyi szűréseket, életmódtanácsadást végeztünk, azonban a lehetőség az korlátlan, hogy ilyen irányban ezt szélesítsük mindenhol. Ugyanakkor látjuk, hogy itt kézenfogva jár az egészséges táplálkozást megteremtő termelőknek a különböző étkei, tehát az őstermelők és az a rendszer, ami lehetőséget nyújt arra is, hogy a vizsgálatokat is elvégezzék. Ez a jövő útja? Ez egy speciális módja a jövőnek. Nem mondom, hogy mindenkinek ezt és ugyanígy kell követni, de ez egy nagyon sikeres próbálkozás. Keresztúri Lászlóné, a Fehérvári Egészségfejlesztési Iroda szakmai vezetője elmondta, hogy a hagyományos szűrővizsgálatok mellett támogatják a helyi termékeket, a népszerűsítéshez pedig meglepetés ételbemutatót is szerveznek. Eleinte csak vércukorvizsgálat, koleszterin szintvizsgálat, dietetikai tanácsadással voltunk kint, aztán tavaly, amióta az egészségfejlesztési iroda is megkezdte működését, azóta tudjuk igazán jól összekapcsolni a termelői piacot és a saját munkánkat. Minden évben, vagy minden alkalommal, most már évente kétszer bemutatót tervezünk, éppen az aktuális piaci termékekkel, most céklasalátával és sütőtökös pitével vagyunk jelen, nagyon nagy a keletje. Ezzel egy kicsit meg tudjuk azt mutatni, hogy a hagyomány elkészítési módoktól van más világ is, van másként is meg el lehet készíteni ezeket a termékeket, és ezzel így nagyon jól összefügg. Továbbra is vagyunk dietetikai tanácsadással, ahol a receptfüzeteinket és tápanyagtáblázatot is osztogatunk, tehát egy teljes körű táplálkozással kapcsolatos programot próbálunk nyújtani. Ha körülnézünk, látjuk, hogy alkalomról alkalomra egyre többen vannak. Igen, mi is ezt tapasztaljuk, egyre nagyobb számban vonulunk ki mi is, hogy az igényeket ki tudjuk elégíteni. Nagyon sokan vannak, és minden alkalomra egyre többen és többen. Nem tudom, mi lesz majd a jövő, hogy hol lesz a vége, de általában 120-140 embert mi leszűrünk, tanácsot adunk. Ez egy nagyon-nagyon nagy létszám, és mindezt 5 óra alatt. Schulz György, a Jancsárkert Piac és Közösség Egyesület elnöke megerősítette, a piac a kezdetektől részt vesz a családi környezetvédelemmel kapcsolatos kezdeményezésekben. Idén a szűrővizsgálatok mellett helyet kapott egy pódium is, itt rövid beszélgetésekre és bemutatókra került sor. Az a célunk, hogy mindenki sokkal több egészségben eltöltött évet tudjon a maga életében, és most elkezdjük ez alkalommal a gyerekeknél, mert ki kell másoktól tudjuk elkezdeni ezt a folyamatot, mint a gyerekektől. A Táncsis Mihály Általános Iskolából fogadunk egy iskolai osztályt, a gyerekeket tájékoztatjuk a piacról, és mindenki kap egy keretet, egy pénzügyi keretet, amiből eljön a piacra, bevásárol magának egészséges ételeket és italokat, és elkészítik maguknak a 10 óraikat. Ezen kívül, hát ezen keresztül, hogy megismerik, hogy melyek az egészséges élelmiszerek, a háztáji termékek, tudnak beszélni az eladókkal, talán egy kicsit megszeretik ezt a piaci hangulatot, magát a piacot is. Ezen kívül családi környezetvédelmi workshopon vesznek részt, amiben megtudják, hogy tudnak környezetbarát módon csomagolni maguknak az iskolába uzsonnát 10 órait, vagy milyen anyagokat használjanak, amelyek a környezet számára kedvezőek, nem károsak. Nagyon fontos, hogy természetesen a programokon túl, hogy az őstermelők egyre nagyobb létszámban és egyre jobb minőségben jelen vannak itt a piacon. Igen, ez az október elejé időpont pedig különösen szerencsés, még nagyon sok a szezonális gyümölcs és zöldség, nagyon sok árus van éppen ezek miatt. Viszont a vásárlók száma is megnövekszik, hiszen a nyári szabadságok az iskolaszünetek végeztével már egyre többen jönnek a piacon. Hát tényleg örömteli dolog szétnézni, ezt a hangulatot hallani, és ilyenkor gondolja az ember, hogy abszolút érdemes ezzel foglalkozni, hiszen az emberek a közösség érdekében tesszük mindezt. Geréjék savanyúságai messzeföldön ismertek, így Székesfehérváron is hosszú sorok várják, hogy hozzájussanak a finomságokhoz. Természetes adalékanyagtól mentes különlegességeik igazi csemegét jelentenek a vásárlóknak. Nagyon sok munka és kitartó fáradozás igazából a titka, és nagyon sok odafigyelés kis áldozattal igazából. Mi mindent kell tenni a hétköznapokon? Mire kell figyelni, hogy ez az őstermelői piac valóban sikertörténet legyen?
minden munkafolyamatra kellő figyelmet kell fordítani, azt gondolom. Ez a sikernek a titka, és rászánni a maximális időt, igazából még a szabadidőt is. Mennyire népszerűek ezek a termékek, hiszen azért látom, hogy a vásárlók folyamatosan jönnek. Igen, hát mi nagyon igyekszünk arra odafigyelni, hogy feleslegesen nem használunk olyan adalékanyagot, amit nem igényel maga a savanyúság. Nagyon sok egyéb savanyús elköveti azt a hibát, hogy feleslegesen beletesz például édesítőszert, vagy olyan adalékanyagot, ami igazából nem lenne szükséges. És talán ez lehet a sikerünk titka, és ez az, amire így mi odafigyelünk, hogy minél kevesebb ilyen szert használjunk. Hegedűsék a szárított gyümölcsökre esküsznek. Hegedűs János az őstermelő családfő, az Aszalt gyümölcskészítés mestere büszke arra, hogy termékei nagyon kellendőek. 15 éve van meg a gyümölcs telepítésem, Szilva kajszibarack. Szilvából 4 fajta, kajszibarackból 2. Az aszalást azt ilyen saját magam által kitalált, ilyen napelemes módon végzem. 4 fajta szilva van, ezek úgy szépen egymás után érnek folyamatosan, mert ugye egyszerre nem tudnám aszalni. És az a lényege, hogy mindig, ami érettel lehullott a földre, elég macerás, de 3-4-5 naponta szedjük össze, és így egyszerre lerázom, akkor között vannak mindig éretlenek is. A kajszibarasznál ugyanez a helyzet, hogy érettel lehullott, ha kicsit megütődik, de aznap vagy másnap föl van vagdosva, darabolva, akkor teljesen normális állagba kerül az aszalás, az aszalóba. A piacnapon természetesen ott voltak a legnépszerűbb termékek őstermelői is. Szabadi Péterék méhészete nem véletlenül népszerű, méhészetükből kiváló termékek sora kínálja magát. 21 éve álltunk neki főállásba foglalkozni méhészettel. A párom és én közösen visszük a vállalkozást jelen pillanatban. Tulajdonképpen ő viszi a termelési részt, én meg az értékesítést és a palackozást. Milyen személyes tapasztalata van? Mennyire népszerű mostanában a méz és a méhészeti termékek? Szerintem egyre népszerűbb, főleg a fiatalok körében, most, hogy az egészséges táplálkozás felé kezdünk fordulni. Ez a piac nagyon jó ékes bizonyítéka annak, 5 éve működünk, és egyre többen látogatják, egyre nagyobb forgalmakat tudunk magunk mögött. A programban az egészséges táplálkozáson kívül az egészség fogalmához kapcsolódó mozgásterápia és a környezettudatossághoz kapcsolódó konzultációk is helyet kaptak a szombati kínálatban. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra!